Öreg vagyok, jaj, de megöregedtem. Napok alatt, évek alatt, jaj, de öreg lettem. Mert a nézését, meg a járását, a cipőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért nem adnám. Jó napot kívánok! Én tulajdonképpen a Názáret otthon lakóit keresném. Önök azok? Igen. Jaj, de örülök, hogy megtaláltam önöket. Én a Soroksári hírlaptól jöttem, és szeretnék önökkel egy riportot készíteni. Megengedik? Természetesen, de csak akkor, ha címtiszta igazat írja le rólunk. Hát ez természetes, csak is a tiszta igazat írom. Akkor kezdhetjük? Természetes. Az első kérdésem az volna, hogy önök hol születtek? Szép város, Sorokság, én ott lakom a Dunánál, hol minden piros, fehér, zöldem jár. Arra is kíváncsi volnék, hogy itt, ahol önök laknak, milyen a közvilágítás? Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok. A szegény legénynek utat mutassatok. Mutassatok utat a szegény legénynek. Nem találja házát a szeretőjének. Hát igen, az utak. Milyenek itt az utak önöknél? Árok is van, gödör is van, szép lány is van, csúnya is van. A szép lánynak kökény szeme, szeme fénye, vitt engem a szerelembe. Hát és azt meg tudnák nekem majd mondani, hogy ez a ház, amiben önök laknak, az tulajdonképpen milyen? Nád a házam teteje, rászállott a cinege, es le róla, cinege, beszakad a teteje. És ebben a házban önöknek van áram? Kicsi fehér leszert szoba, falon függő mája ég, a sarokban az asztalon, halvány színű gyertyaik. És fürdőszoba, az milyen itt önöknél a házban? Kis út, kerekes út van az udvarunkban, de szép barna kis lány van a szomszédunkban. Csalfar szemeimet rá sem merem vetni, fiatal az édesanyja, azt is kell szeretni. És itt önöknél ebben a házban a fűtést, azt hogy oldják meg? Ég a kunyhó ropogannát, szólíts hozzám ezt a barnát. Még a barnát szorongatod, ezt a szőkét elszalasztod. Kíváncsi volnék arra, hogy önök gondolkodtak-e már rajta, tervezgetik-e, hogy hol fognak nyaralni. Dunaparti csónakházban, nagyon jó kedv minden nap. Úszik az ember a boldogságban, és a jó Dunavíz simogat. Napozzunk órák hosszat lázban, és a csókról csattan szám. Olyan szép a Dunán, ilyen nyári délután, de vidám ez a csónakház. Hát az utolsó kérdésem az egy kicsit kényes volna. Arra is kíváncsi lennék,
hogy önök a nyugdíjból hogy tudnak megélni. 100 forintnak 50 a fele, egye meg a fészkes fekete fene, nem lehet az ember fából, néhány ruhám fából. Ja, hát én nagyon örülök, hogy ezt a riportot el tudtuk készíteni, és el szeretném mondani, hogy ez a riport az a Nazaret Otthon újságjában fog megjelenni. És ott olvashatják majd. Jó? És hát el szeretném mondani, hogy annyira örülök, hogy megismertem önöket. Látom, hogy önök egy vidám, szókimondó társaság. És azt is észrevettem, hogy önök között nagyon nagy az összetartás, és hát tulajdonképpen látszik, hogy önök szeretik egymást. Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb kincs. Ennél szebb szó, hogy szeretem, a rajtvilágon nincs. Az élet úgy is tovaszáll, a sír magával zár. Szeressük egymást, gyerekek, és minden percért kár.